Jó napot kívánunk, és szívélyesen üdvözöljük Önt! Örülünk, hogy néhány percet rászán arra, hogy tájékozódjon olyan lehetőségekről, amelyek szerint befektetések vagy hitel, áruraktár, alkalmazottak vagy bármiféle áru értékesítése nélkül megalapozhatja szakmai jövőjét és személyes szabadságát. A világgazdasági válságot minden nemzet megérzi. A cégcsődök és a fenyegető államcsőd számos országban már is valósággá vált. A rövidített munkaidő, az elbocsátások és a cégbezárások a munkahelyek elvesztéséhez vezetnek. A politika és a gazdaság nem tud kellő hasznos, továbbá kézzelfogható ötletet és megfelelő koncepciókat felmutatni ahhoz, hogy elhárítsa a népesség érintett rétegeit fenyegető szakmai és személyes válsághelyzeteket. Ehelyett nekünk és az utánunk következő nemzedékeknek elképzelhetetlenül nagy államadósságot kell a vállunkra vennünk. Nincsenek szakmai perspektívák, a pénzügyi összeomlásokat alig lehet hamarosan kiegyenlíteni, sokak egzisztenciája veszélybe kerül, ami a kemény munkával megkeresett tulajdon elvesztésével járhat. Napjainkban egy biztos munkahely majdhogy nem illúzió csupán. Hát nem jobban tesszük, ha már most belevágunk egy recessziótól, inflációtól, cégcsődtől és személyes válságoktól mentes szakmai karrierbe? A KB Schweiz AG számos európai országban sikeresen megvetette a lábát, és már több mint 35 000 partnerének biztosít válságtól mentes egzisztenciát. A KB Schweiz AG termékét a kis egységekben forgalmazott pénzaranyrudak alkotják. A pénzarany-rudakban a legbiztosabb védelmet jelentik, minden válságos időszakban és egyidejűleg fizetőeszközként szolgálnak a világ mind a 194 országában. Hát nem jobban tesszük, ha már most belevágunk egy recessziótól, inflációtól, cégcsődtől és személyes válságoktól mentes szakmai karrierbe? A KB Schweiz AG számos európai országban sikeresen megvetette a lábát, és már több mint 35 000 partnerének biztosít válságtól mentes egzisztenciát. A KB Schweiz AG termékét a kis egységekben forgalmazott pénzaranyrudak alkotják. A pénzaranyrudak a legbiztosabb védelmet jelentik minden válságos időszakban, és egyidejűleg fizetőeszközként szolgálnak a világ mind a 194 országában. Néhány aranybánya, saját aranyfinomító, a pénzarany előállítására vonatkozó licensz, továbbá a semleges országokban található megbízható tárolóhelyek tartós perspektívát garantálnak valamennyi franchise partnernek, és ennél fogva egyúttal a legjobb szakmai lehetőséget is biztosítják a válság által érintett legkülönbözőbb üzleti területeken tevékenykedő szakmai csoportok számára is. A KB franchise rendszer egy sikerhez vezető rendszer. A piacon ismert valamennyi franchise rendszerrel ellentétben a KB franchise partnereknek nem kell kockázatot vállalniuk. A partnerség és a közreműködés teljes mértékben ingyenes. Nincs semmilyen franchise díj, nincs vállalkozói kockázat. Ezáltal mind mellék, mind pedig főfoglalkozásként űzhető egyszeri álláslehetőségek kínálkoznak a szabad munkaerő piacon. Valamennyi új franchise partner ingyenes képzésben és továbbképzésben részesül, minek utána önálló szabad foglalkozású tanácsadóként és közvetítőként tevékenykedhet a világ bármely pontján. A rendkívül vonzó termékek a KB franchise rendszerrel összekapcsolva előnyt jelentenek a konkurenciával szemben nem csak Európa szerte, hanem világszerte is. A világgazdasági válság az úgynevezett anyagi javakat fenyegeti. Ez óriási veszteséget jelent. A tőkebefektetések, a letétbe helyezett kaukciók, a nyugdíj előtakarékossági termékek és a látra szóló takarékbetétek összege zsugorodik, illetve azok a pénzintézeteknél sem őrzik meg többé az értéküket. A megtakarítások pénzarannyal történő értékmegőrzése és biztosítása különleges kihívást jelent, és majdnem 100%-ban garantálja a szakmai sikert. A KB franchise partnerek nem értékesítők vagy aranykereskedők, hanem képzett pénzváltó tanácsadók. Az érvényes papírpénzeket csupán KB aranyrudakra cserélik, amelyek így a világ minden táján ismét érvényes fizetőeszközként szolgálnak. E rendkívül komoly és becsületes üzleti területén a KB karrierterv válságbiztos, átlagon felüli és felső határ nélküli bevételi lehetőségeket kínál.
Az 5 számjegyű havi jövedelem a KBC-nél nem euforikus ígéret, hanem néhány hét elteltével többszörösen is bizonyított valóság. A háromszorosan kivívott és elért karrierfokozaton kerületi vezetőtől kezdve egész életre szólnak. További és biztos passzív bevételi forrásként a KB pénzalap ideális eszköz a személyes nyugdíj előtakarékossághoz. Vessünk közösen egy pillantást a KB franchise rendszer jövőjére. Az alternatív gyógyítási módszerek támogatására alapított KB alapítvány már is szabadalmakkal rendelkezik, hogy új reményt nyújtson a gyógyíthatatlan betegségben, például aszmában, TBC-ben vagy rákban szenvedőknek. A tervek szerint a KB Bank Svájc AG még idén megalakul. Az ügyfelek hitelezői számláit kivétel nélkül KB aranyban fogjuk vezetni. Már előkészítés alatt áll egy saját internetes kezelői platform a KB partnerek számára az áruk és szolgáltatások egymás közti cseréje céljából. Integrálni kell a kereskedőket, a kisiparosokat és a szolgáltató vállalatokat, hogy megelőzhessük a későbbi ellátási zavarokat, amennyiben a szabad ellátási piacon szállítási nehézségek adódnának. A fizetés természetesen KB aranyban történik. Az elkövetkezendő hetekben és hónapokban tehát sokrétű feladatokkal kell megbirkózni, ezen a téren minden kis lépés egyre közelebb hozza a személyes pénzügyi függetlenséget. Mindezen feladatok végrehajtásához a KB partnerek a lehető legprofesszionálisabb támogatásban részesülnek. Ennek megfelelően az új ügyfelek számára kellő mennyiségű prospektus, valamint kép és hanganyag áll rendelkezésre. A széles körben megszervezett tájékoztató rendezvények sikeresen támogatják az üzlet felépítését. Franchise partnereink és dolgozóink személyes sikerének alapját a csupán Németországban havonta megrendezendő 90 rendezvény alkotja. Az Orgos utc néven is ismert vállalati regisztrációs űrlap biztosítja az első időkben a sikeres belépést a KB franchise rendszerbe. A regisztrálás semmire sem kötelez, azonban szabályozza a kifizetéseket, amennyiben a teljesített munka miatt előleg iránti igény merülne fel. Állandó autóutak esetén aktív partnereinknek biztosítjuk felső-közép kategóriájú cégautók ingyenes használatát. A KB Svájc AG saját költségére rendszeresen igen közkedvelt utazásokat szervez Dubajba, valamint Isztambulba az aranyfinító megtekintésére, az aranybányákban tett látogatással egybekötve. Ennél jobb érvekkel tulajdonképpen nem is lehet alátámasztani, hogy miért biztosítunk önöknek válságbiztos szakmai alapokat. A döntés saját magának kell meghoznia. A közreműködéshez szükséges űrlapot bármikor kérheti kapcsolattartójától. A jövedelem mértékére vonatkozó számadatokról, vagy az üzletmenetre vonatkozó információkról az ön tartózkodási helyének közelében megrendezett egyik tájékoztató rendezvényen értesülhet. Köszönjük, hogy szakított időt ránk, és kívánjuk, hogy vészelje át szerencsésen a még előttünk álló válságos időket.